Ha sikerekről esett szó, van egy nagyon friss sikerélmény. Tegnap a Sepsi győzött a román bajnokságban a krajovaiak ellen. Hogy értékeli ezt a mérkőzést? Hogy tetszett tegnap a csapata? Nem volt egy pörgős meccs, nem volt egy igazán jó teljesítmény, de azt szokták mondani, hogy a győzelmeket nem kell megmagyarázni. A 3 pont az 3 pont. Az volt a lényeg, hogy a 89. percben sikerült megszerezzük a győztes gólt. Én szerintem megérdemeltem, hogyha az egész meccset visszanézzük, akkor tényleg azt mondhassuk, hogy annyival jobbak voltunk, hogy egy góllal megérdemeltük a győzelmet. 4 ponttal vagyunk most már a rangsor első felébe helyezkedünk el ebbe a pillanatban, és azt mondhatom, hogy jól indult az idény. Aztán az már tőlünk fog függni, hogy jól is fejeződjön be, hiszen az a legfontosabb mindig, hogy hogy fejeződik be egy idény. Mindig, hogy hogy indul, az egy dolog, a lényeg, hogy hogy fejeződik be, de én bízok a csapatba, bízok az edzői stábba, hogy tudjuk folytatni a győzelmek sorozatát. Az előző 2 román kupát megnyerte a csapat. Idén mi a cél? Bajnokságban mi a cél, illetve hát Európában is szerep vár a Sepsire. CSKA Szófia ellen kezdi a szereplését az LKL-ben a jövő héten. Igen, csütörtökön egy nagyon nehéz mérkőzés elé nézünk, hiszen a CSKA Szófia nagyon megerősödött. 3 játékost vásároltak az elmúlt 2 hétben nagyon-nagyon sok pénzért. Tudjuk azt, hogy egy jó csapat, egy nagyon jó szurkolótáborral rendelkeznek, de én bízok a csapatba, bízok a stábba, bízok a szurkolóinkba, hiszen már 200-an jelezték, hogy eljönnek Szófiába biztatni a csapatot, és remélem, hogy sikerül elérjünk egy olyan eredményt, hogy a jövő héten majd, amikor itthon játszunk, akkor a 7500-8000 néző jelenlétében akkor ki tudjuk harcolni a továbbjutást. A cél az, hogy minél tovább meneteljünk, a román bajnokságba pedig fel szeretnénk lépni a dobogóra, hiszen ez idáig mindig csak a 4. volt a legjobb helyezés, az is csak egyszer volt, és nagyon szeretném, hogyha az idén a bronzérmet sikerülne elhódítani, tehát egy 3. helyet. Persze, hogyha ennél több lesz, akkor annál boldogabb lesz a székelyföldi szurkolótábor, és nem csak, de nem szoktunk olyanokról beszélni, ami túl nagy falat. Beszéljünk inkább egy 3. helyről. Ha az meg lesz, én teljesen elégedett leszek. És még annyit, hogy említette, hogy jó lenne, hogy mondjuk 3-4 magyar vagy székely játékos lenne a csapatba, közönséget is jobban vonzaná talán. Mikor lehet ennek realitása? Hát őszinte kell legyek, egyelőre ez nehéz. Utánpótlásba is kezdünk fejlődni, kezdünk felnőni, de nagy a küszöb az ifjúsági játékosok és az első liga között. Én nagyon remélem, hogy 3-4 év múlva legfeljebb 2 saját nevelt játékos tud játszani a Sepsi-Vaskánál. Az lenne a cél, hogy 11 legyen, plusz még a cserejátékosok, de tudjuk, hogy ez lehetetlen. A mai modern fociba bele kell törődni, hogy szükség van külföldről hozott játékosokra is.